Mindegyik ládán van egy ilyen átvezető cső, amiben ez a KPL cső be van kötve, és mindegyik ládában igazából egy csepegtető cső lesz belehúzva, vagy beletekerve, ami igazából ezeket a növényeket öntözni fogja. Előre láthatólag úgy néz ki ez a szakasz a mai estétől, most már működni is fog. A múlt héten megígérték, és a héten már be is üzemelték az automata öntözőrendszerrel felszerelt nagyméretű virágládákat. Ezzel tovább színesedik Győr belvárosa, ahol a zöld területeket már nagyon nehéz növelni. A belvárosban nagyon sok olyan speciális terület van, ahol tulajdonképpen faültetést nem tudunk végrehajtani, mert a járdában, a környező utakban rendkívül sok közmű fut. Erre találtuk ki megoldásként azt itt a Szent István úton is, hiszen nagyon sok lakossági kérés érkezett arra nézve, hogy valamilyen módon próbáljuk meg zöldíteni ezt a területet, hogy fix dézsás növényeket fogunk kihelyezni. Ezek öntözőrendszerrel ellátottak, tehát azt jelenti, hogy egész évben kint tudnak maradni, fagytűrő növényekkel kerültek beültetésre, és nagyon örülök annak, hogy az első köre ezeknek a növényeknek már megérkezett. A következő hetekben tulajdonképpen a Jókai utca és a Gárdonyi Géza utca közötti szakaszain a Szent István útnak elhelyezésre kerül több mint 40 ilyen dézsás növény, és azt hiszem, hogy ezzel valóban zöldebbé és élhetőbbé tudjuk tenni itt a belvárosi területeket is. Az innovatív megoldás hosszú távon költséghatékony, a dézsában lévő növények pedig szinte mindig frissek lesznek. A városüzemeltetés területén nagyon fontos a fenntarthatóság, próbáljuk automatizálni a rendszereket, illetve minél újabb berendezéseket, gépeket, járműveket beszerezni, hogy minél költségkímélőbbek legyenek. Itt is talán emlékeznek rá nagyon sokan, hogy amikor a virágosítás megtörtént, meg korábban is volt ugye a Szent István úton, kézi erővel kellett olykor órákon átöntözni egy-egy virágládát, és óriási zajjal járt, hiszen ezeket az öntözéseket gyakran este éjszaka történtek meg a lakók, nyilván akkor a véget reklamáltak is, most ezeket ez mind kiváltja, hiszen hangtalanul tud működni ez a rendszer, és illetve a Szent István úti elválasztóknál már ez lényegében tavaly óta így üzemel, és ez sokkal költségkímélőbb ez a megoldás, és energiatakarékosabb is. Úgyhogy azt gondolom, hogy erre néha természetesen rá kell nézni. Elmondanám, hogy a Szent István úti környéke tele van kamerával is, tehát a rongálás ellen is próbáltunk mindent megtenni, hogy olyan helyszíneket választottunk ki, ami kamera figyeli, hiszen olykor-olykor rongálások, lopások előfordultak sajnos a virágok esetében is, de törekedtünk arra, hogy olyan helyszínek legyenek, ahol az épséget ezeknek meg tudjuk őrizni. A nagyméretű virágládába többek között gömbformára nyírt kecskerágó, babérmegy és koralberkenye került. Olyan növényeket próbáltunk választani, amelyeknek megvan a megfelelő díszítő értéke. Egyrészt virágok, virágzó növények, másrészt pedig kisfák, cserjék kerülnek ezekbe a ládákba. Azt tervezzük, hogy ezek a növények hosszan kint lesznek, tehát a nyári időszakot is, és egyben a téli, késő őszi időszakot is jól fogják majd bírni, tehát ilyen fagytűrő, az időjárási körülményeknek ellenálló növényeket telepítettünk ezekbe a ládákba. Azt reméljük, hogy tavasztól egészen késő őszig ezek itt díszítő értékkel fognak bírni. A volt megyeháza előtti téren lévő zöld terület is automata öntözőrendszert kap, amit várhatóan a következő hetekben szerelnek be.